Teleki Pál a Magyar Királyság egyik legmeghatározóbb miniszterelnöke volt. Életében nem csupán a politikai sikerek és kudarcok örökös körforgásában igyekezte megállni a helyét, hanem törekedett az értékteremtésre is. Az életéből számos érdekességet ismerhetünk, amiket nem sűrűn emlegetnek vele kapcsolatban, ám ha jobban megnézzük, Teleki halálát követően sodródott bele Magyarország fokozatosan a II. Világháborúba. Ablonczy Balázs könyve Utolsó nyár címmel jelent meg a Jaffa kiadónál, ami igyekszik körülhatárolni, hogy milyen is volt az élet 1944 nyarán Magyarországon, mielőtt az egész ország egy szörnyű csatatérré változott. Nem csupán a hétköznapokban nyerhetünk betekintést, de megtudhatjuk, hogy mégis milyen volt akkoriban a magyar kulturális és szellemi élet, milyen tapasztalatokkal gazdagodott a lakosság, vagy éppen milyen hatással volt a járókelőkre a propagandaplakátok üzenete. Ha érdekel a könyv, akkor a videó leírásában található linken keresztül beszerezheted. No de hogy miért is volt ilyen különleges ember Teleki Pál? Ebből a videóból most kiderül. Tartsatok velem! A bukás. Az 1879-ben született széki gróf Teleki Pál Ede János egy kiváló tanuló volt, azonban szülei az elemi iskolába és a gimnáziumba is magántanulónak iratták be. 1897-től a Budapesti Tudományegyetemen tanult a jog- és államtudományi karon. A természettudományi karon rendszeresen hallgatott előadásokat, nem is csoda, hogy később földrajztudóssá vált. 1901-ben szerezte jogi diplomáját, azonban amikor elkezdte folytatni tanulmányait a Magyaróvári Magyar Királyi Gazdasági Akadémián, közigazgatási jogból megbuktatták, kétszer is. 1903-ban lett az államtudományok doktora, innentől megnyílt számára a tudományos pályafutás lehetősége, mellette pedig a jogi és politikai életben is komoly szerepeket vállalt. Az önkéntes. Teleki Pál az 1910-es választásokon az Országos Alkotmánypárt színeiben második alkalommal indulva országgyűlési képviselőként kénytelen volt belátni, hogy a koalíciós kormányzat, amin politikus társaival dolgoztak, megbukott, így lemondott képviselői mandátumáról és nem vállalt egy ideig politikai szerepet. 1914-ben önkéntesként csatlakozott az első világháborúba. A szolgálati ideje alatt főhadnagyi rendfokozatot szerzett, majd 1918-ban a háború véget értével leszerelt. A vörös térkép. 1918 őszétől Teleki Pál több társával együtt elkészítette a Magyar Királyság etnikai térképét, majd azt a bizonyos vörös térképet, amin külön vörös színnel jelölte a magyar nemzetiség földrajzi elhelyezkedését. Azonban még ez sem volt elegendő a trianoni békediktátum tartalmának megváltoztatásához. A lezárt szám. Teleki Pál azután, hogy külügyminiszterként bemutatta a vörös térképet, majd a magyar delegáció aláírta a trianoni békediktátumot, a Simonyi-Semadom kormány lemondott, és Horthy Miklós kormányzó Telekit kérte fel kormányalakításra. Az első miniszterelnökségének és teljes politikai karrierének legellentmondásosabb intézkedése az 1920. évi 25. törvény, amit gyakran csak numerus clausus törvényként emlegetnek. A kifejezés lezárt számot jelent, ami a meghatározottságot és az állandó, változatlan helyzetet fejezi ki. A törvény meghatározta, hogy a felsőoktatásban tanuló hallgatók számaránya meg kell, hogy egyezzen a Magyar Királyságban élő úgynevezett népfajok arányával. Ez annyit tett, hogy a törvény értelmében a felsőoktatásban tanulók többsége magyar lehetett, és korlátozott számban tanulhattak ott nemzetiségek innentől. A numerus claususban ugyanakkor nemzetiségként határozták meg a zsidóságot, és nem felekezetként. Számos szakirodalom, publikáció ezt a törvényt tekinti a Magyarországon bevezetett első zsidó törvénynek, ami korlátozta az országban élő zsidóság jogait. Második miniszterelnöksége azzal vette kezdetét, hogy az Imrédi kormány idején már beterjesztett második zsidó törvényt 1939-ben, a második Teleki kormány esküjét követően a parlament megszavazta.
A szaktekintély. Teleki 1921-ben lemondott miniszterelnöki mandátumáról, így újfent a tudománynak élt elsősorban. A Budapesti Egyetemen tanított, valamint 1925-ben a Népszövetség által kiküldött Moszul bizottság tagjaként segített a török-iraki határ megállapítása előtti felmérésben. A cserkész. Horthy Miklós kormányzó 1922-ben nevezte ki Teleki Pált a Magyar Királyság főcserkészévé. Az ifjúsági mozgalom magyarországi történetének egyik meghatározó szereplője volt. 1923-ban lemondott erről a tisztségről, de élete végéig tiszteletbeli főcserkész maradt. Ebben a titulusban mutatkozott a nyilvánosság előtt 1933-ban a 4. Cserkészvilág Dzsemborin, ami a cserkészek világtalálkozója volt, és történetesen Gödöllőn szervezték meg. A lengyelek. Teleki Pál miniszterelnök 1939. szeptemberében igencsak keményen reagált a náci Németország Lengyelország elleni támadására. A Magyar Királysággal akkor szoros együttműködésben tevékenykedő Németországnak megtagadta a teleki kormány, hogy a Nagy-Szalánc-Velejte vasútvonalat használhassák német sebesültek és katonai utánpótlás szállítására. Azután, hogy Lengyelország elbukott a náci Németországgal szemben, Teleki megnyitatta a határt a lengyel menekültek számára. Ennek köszönhetően, akik épségben Magyarországra értek, 1944. márciusáig békében élhettek hazánkban. Lengyel közösségek, iskolák, kulturális csoportok működtek szerte az országban. Tette miatt a mai napig Varsóban és Krakóban is közterek viselik a nevét. A finn tél. Erről ugyancsak kevés szó esik, de Teleki Pál miniszterelnök 1940-ben teljes titokban fegyvereztetett fel egy magyar csapatot, hogy a finneket segítsék a téli háborúban a szovjetek ellen. A végzetes döntés. Teleki Pál sorsának egyik kulcsfontosságú momentuma az volt, amikor a magyar miniszterelnök külpolitikai mozgásterét leszűkítette a három hatalmi egyezmény aláírása 1940. november 20-án, amivel Magyarország nem csupán csatlakozott a tengelyhatalmakhoz, de elismerte a náci Németország és a fasiszta Olaszország új területi határait. Az egyezmény kijelentette, hogy amennyiben a tagországok közül bármelyiket támadás éri, a többinek a megtámadott országgal szolidaritást kell vállalnia, és katonailag meg kell védenie. A különös helyzetet az okozta, hogy a Magyar Királyság örökbarátsági szerződést kötött Jugoszláviával 1940. december 12-én. A jugoszláv katonai puccs azonban egy németellenes hangulatú megmozdulás volt, így a nácik át akarták küldeni Magyarországon csapataikat, hogy Jugoszláviát lerohanhassák. Ebben a lerohanásban a Magyar Királyi Honvédség vezérkara, valamint Horthy Miklós kormányzó is kész partnernek bizonyult, hiszen ezzel a magyarok lehetőséget kaptak a délvidék visszafoglalására. Teleki Pál miniszterelnöknek választania kellett, hogy enged kormányfőként a németeknek teret hagyva a magyar revíziónak, vagy inkább erősíti az angol-szász erők, a Szovjetunió érdekeit és kitart a jugoszlávokkal kötött örökbarátsági szerződés mellett. Teleki a barátsági szerződés tartása mellett tette le voksát. 1941. április 2-án a londoni nagykövet jelezte, hogy Nagy-Britannia hadüzenetet fog küldeni a Magyar Királyságnak, ha Jugoszláviát megtámadják. Mivel a magyar országvezetés és a katonai vezetés valamennyi érintettje a támadás mellett döntött, Teleki a Sándor palotában levő lakosztályába vonult vissza. 2 levelet is írt Horthy Miklós kormányzónak. Az egyik egy búcsúlevél volt. Főméltóságú úr! Szószegők lettünk, gyávaságból a mohácsi beszéden alapuló örökbékeszerződéssel szemben. A nemzet érzi, és mi odadobtuk becsületét. A gazemberek oldalára álltunk, mert a mondva csinált atrocitásokból egy szó sem igaz. Sem a magyarok ellen, de még a németek ellen sem. Hullarablók leszünk. A legpocsékabb nemzet. Nem tartottalak vissza. Bűnös vagyok. A másik üzenet már egy lemondó levél volt. Főméltóságú úr, ha a cselekedetem nem is sikerülne teljesen és még élnék, ezennel lemondok. Mély tisztelettel, Teleki Pál. Mindkét levél 1941. április 3-án keltezett.
Teleki utolsó üzeneteiben tehát mélységesen elítélte a Jugoszlávia ellen indított támadást, valamint arra az esetre, ha nem sikerülne az öngyilkossági kísérlete, akkor levélben adja tudtul, hogy lemond. Teleki holttestére még aznap rátaláltak a lakosztályában. Fejlövés végzett vele. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor ezt a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuper köszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!